Akarom nézni. Hát próbálom elsőre. Hát épp az, hogy mindig elsőre sose tudod, mi történik. Azt akkor majd Lehet, hogy felvászolom. elsőre megcsinálom. Lehet, hogy elsőre mit csinál, lehet, hogy rendesen meghalsz. Ez videóra van véve. Mondja, a spricértől van. Fogból ez egy elég. Akkor is megfog. Akkor is jó, de vellész falsodiknak, hájjak meg. Akkor pattog, kutya. Próbál vedeni. Nem, tényleg nem. Mora alapot. Nem csinálom. Késztem a felsőre, mit csináltam? De fogj meg neki! Arnold, felveszek szakkipa, izzad a lobot. Hörpi, fogj meg neki! Hadd csinálj még egyszer, fogj le! Nem kell félni, fiúk, lányok. Látod, elsőre próbálom. Első próbálom, de nem, hogy összesér. No, Semmi ezt sem picit. Jó, félek. no. Mondjam, nem egész félek. Elégben nem fétel. Ja, most félek, hájjak. Ma a rossz, a maszkik. Na, másodszor rossz, geci. Csak még látni, amikor csináltam elsőnek.